Sok szeretettel köszöntjük Önöket ezen a most induló 8 alkalmas beszélgetés sorozaton, Lágymányos terei. Én Janotó Orsi vagyok, az Újbudai Önkormányzatnak a Bartók negyed programjától. Mi szervezünk különböző programokat itt a környéken, és nagyon örültünk neki, amikor a 1111 galéria megkeresett minket azzal az ötlettel, hogy egy ilyen programsorozat induljon el. Mi a pálya széléről lelkes támogatóként veszünk ebben részt. Van egyébként egy másik helytörténettel kapcsolatos programsorozatunk, Bartók negyed krónikák néven. Itt látok több embert, aki arra rendszeresen jár. Ha esetleg érdekli Önöket, akkor érdemes akár azt is megnézni. Minden hónapban egyszer van a Karinti Szalonban. A mai első alkalmat a szervező kollégák a 1111 részéről fogják bemutatni. Én nagyon jó szórakozást kívánok Önöknek, és várjuk szeretettel a következő alkalmakon is. Köszönöm. Nagyon sok szeretettel köszöntök én is mindenkit, Tongyer Dániel vagyok, a 1111 társalapítója. Mint egy viszonylag nem hagyományos művészeti szervezetet viszünk most már több mint 10 éve. Az önkormányzat nem használaton kívüli helységeiben, szuterénekben üzemeltetünk műtermeket, galériát, szervezünk erre az infrastruktúrára, fesztivált, oral history gyűjtés, mi egyebet. Mint kulturális szervezet alapvetően a vizuális művészetekkel és kortárs képzőművészettel foglalkozunk, úgyhogy emiatt kezdtünk el abban gondolkodni, hogyha már így a helyszíneink fizikailag is összekapcsolódnak a várossal, illetve a város szövetével, hogy elkezdjünk foglalkozni a város történetével. Ebben megkerülhetetlen korszak az elmúlt 60 év. Itt ugye olyan helyszínek működtek, mint a Bercsényi Klub, a Lágymányosi Közösségi Ház, a Kertészeti Egyetemi Klub és a Bartók 32 Galéria. Azt gondoljuk, hogy ezek a helyek, ezek a helyszínek, azok a szereplők, akik ezeket a helyszíneket működtették, még sosem lettek így egybekeretezve, miközben ma is az önkormányzat Bartók negyed programjának ez egy fontos háttér, egy fontos alapja, meghatározza az önkormányzat gondolkodását a kultúráról. A mai beszélgetésre 3 beszélgető partnert hívtunk el, akik a Bartók 32 Galériának a progresszív kortárs művészeti profilját kialakították. Egyrészt Bán Andrást, aki 1977-ben vezette a galériát. Nagyon szerettük volna bekapcsolni Szentjóbi Tamást, valahogy ezt mindenképpen pótolni fogjuk, mert neki megkerülhetetlen szerepe van ennek a helyszínnek a felfuttatásában. 1991-től 93-ig volt a galéria igazgatója. És a harmadik beszélgetőtárs pedig Tatai Erzsébet, aki 93-tól 99-ig vezette a galériát. Ez egy beszélgetés sorozat. A következő hónapokban, minden hónap második szerdáján 18 órakor kerülnek megrendezésre az események. A következő alkalommal a közművelődési rendszer működéséről, illetve az önkormányzat és a helyszíneknek a működéséről a rendszerváltás előtt és után fogunk beszélgetni. Utána a MU Színházról, illetve előtte a Lágymányosi Közösségi Háznak a történetéről, és az utolsó beszélgetés ebben a fél évben a Bercsényi Klubról lesz. A programot K. Horváth Zsolt és Százados László szerkesztik, ők a szakmai vezetői a programnak. Laci, Zsóka, András, fel is kérnének benneteket, hogy tartsátok meg a beszélgetést. Na szóval, nem ilyen beszélgetésre készültünk, azt szeretném mondani. Ugye a Zsolt az ott kínül az első sorba, úgyhogy tőle azért majd várunk ilyen nagyon, nagyon tartalmas közreműködést, mint aki megágyaz majd ennek a beszélgetésnek esetleg a kérdéseivel vagy a megjegyzéseivel. Aztán volna nekünk egy szakértőnk, aki sajnos külföldön van, viszont írt egy baromi jó dolgozatot a Bartók 32 Galéria történetéről. Őt úgy hívják, hogy Kovács Kristóf Mihály, és ő mondjuk pont a 91-től 99-ig terjedő történetet dolgozta föl. Ugye ő interjúkat is készített résztvevőkkel. Néhányukat
véletlenül én is ismerem, hogy nem, de talán ami meglepőbb, ugye Zsolnai Gáborral is csinált interjút, az Andrással, Szent Jóbi Tamással, aztán Mika Edittel is. Az ő nevét azért is emelném ki, mert rá később is számítunk. Ő nagyon hosszú ideig dolgozott az önkormányzatnál, és pont az ilyen kulturális ügyek közelében nagyon-nagyon sok tapasztalattal és tudással rendelkezik. Én annak idején benne voltam egy másik projektben is, ami a Lágymányosi Közösségi Ház és a Múszínház történetét dolgozza föl, és ott is nagyon sokat segített, elnézést, néha köhögni fogok, a történetnek a kikeretítésébe, vagy a mozaikok összerakásába, mert ott még a dokumentumok se voltak meg ellentétben a Bartók 32 Galéria történetével. Szóval ez egy kicsit handicapes ez a történet, és most a Tamás se tud most bekapcsolódni, tehát nem arra készültem, hogy én most itt beszélgetést fogok vezetni. És nem vagyok a Bartók 32 Galéria szakértője se. Még egy ponton metszette, két ponton metszette az életem története, a Bartók 32 Galéria történetét. Az egyik az volt, hogy amikor debutáltam, akkor Csiki Tibor szobrászművésznek a munkásságából sikerült az első kiállítást rendeznem a Nemzeti Galériába. Ő ugye itt lakott az Enta utcában, és a zsolnai időszak alatti kiállításokon belül az egyik legizgalmasabb kiállítás sorozatnak, a meditációs sorozatnak volt az egyik fő szervezője. És ugye emlékeznek a Bartók 32-nek a bejáratára, akkor azokat a krómacél díszítő elemeket a kapuzat fölött, azokat is ő csinálta. Ha most tudnánk vetíteni, mint ahogy most úgy látom nem annyira, kitűnő diákat hoztam arról, hogy hol lehetett még annak idején a Csiki Tibornak a melóival találkozni. Egyet talán biztosan ismernek, a Martinelli téren volt fönt egy nagy krómacél domborműve, amit ugye amikor átalakították nem olyan régen a Martinelli teret, akkor azt leszerelték onnan. A másik pedig az kimondottan a Zsókával kapcsolatos, mert amikor ő a 90-es években a Bartók 32 Galériának volt a vezetője, akkor ugye én éppen az egyetemről kipördülve, és baromi sok szabadidővel rendelkeztem, vagy nem, de minden esetre a Bartók 32 Galéria az egy folyamatos viszonyítási pont volt, ahova jártunk. Ugye ennek az egész történetnek a kezdetén viszont a másik beszélgető partnerünk, Bán András áll, aki 1977-ben pont a galéria nyitásakor ott kezd, jobban a galériát ő kezdi el vezetni. Ezt a történetet ő fogja majd elmesélni. Szerintem mind a kettőjüket lehet egyébként ismerni, szerkesztők, oktatók, szövegek létrehozói, egyetemeken tanítanak felsőoktatásban, tehát mind a kettőjüknek szerintem az életútját le lehet követni, ha esetleg van kedvük erre egy kis energiát fordítani. Mindenesetre szerintem én azt kérném meg őket, hogy azt mondják meg, hogy a pályájukon, amikor elkezdik abban az időszakban, ami rájuk esik a Bartók 32 Galériában folytatott munkát, akkor éppen a pályájukon hogy állnak, és azon az időszakon belül mit jelent, amikor ott elkezdenek dolgozni. És ezért az Andrást kérem először, hogy beszéljen az ott töltött időszakról. Már csak az időrend miatt, mert különben meg a névsor. Jó estét kívánok! Valóban a indulásakor, sőt az indulása előtt ott voltam a galériában. Indulása előtt azért, mert a galéria eredetileg egy tánciskola volt, és én középiskolás koromban ott szereztem számos kellemetlen élményt a slowfox-szal és a tangóval, kínos volt. De hát ez egy ilyen nagy visszatérésnek ígérkezett. Igazából a galériáról mesélve ez nem egy művészeti történet, amit én mondok, hanem hát inkább valami társadalomtörténet. Itt művészetről ebben az első időben viszonylag kevés szó esett. Én 75-ben végeztem az egyetemen, valami szerencse folytán akkor már az Élet és Irodalomnak voltam a képszerkesztője, illetve mellette a Művészet című lapnál kezdtem el dolgozni. De hát a Művészet lap akkori főszerkesztője, egy bizonyos Rideg Gábor nevű ember
Hát picit rossz néven vette, hogy a szerkesztőség is lapaj egy ilyen másik helyen dolgozik, mint az Élet és Irodalom, úgyhogy kellően pokollá tette az életet. Kiléptem, állás nélkül voltam, amikor igen, fontos főszereplők jönnek itt. Az egyik Maurer Dóra, aki még egyetemista koromba bevezetett abba, hogy mi is az avantgárd művészet. A másik pedig Bak Imre, aki akkoriban, ne felejtsék el, hogy a 70-es évekről beszélünk, akkoriban a Népművelési Intézetnek volt a kisgalériás előadója, és hát ilyen állásokat szerzett. Szóval fölhívott, ismertük egymást, fölhívott, hogy indul ez a Bartók, akarom-e csinálni. Hát na, nagyon súlyos érvem volt mellette, hogy elvállaljam. Én a 11. kerületben laktam akkor, és éppen végzett feleségemnek állást kínáltak a Magyar Nemzeti Galériába, bölcsődei hely viszont nem volt. Így viszont tanácsi dolgozó lettem, és lett bölcsődei hely, tehát mindenképp el kellett ezt a munkát vállalni, de hát ugye ez tréfa, egyébként is nagy örömmel láttam neki. Ez volt 77 tavaszán, akkor már épült a galéria. Ez nyilván egy presztízsügy volt a kerületnek, mert egy csomó kerületnek volt már. Józsefvárosi Galéria, magasan jegyzett, szakmailag magasan jegyzett intézmény volt. Voltak még ilyen kerületi galériák, tehát kell, hát a 11. kerületnek kell legyen. Egy nagyon jó, akkor jó nevűnek számító belsőépítést kértek föl a tervezésre, én őt már készen kaptam, bizonyos Fekete Györgyöt. A történetnek ez a része is egy katasztrófa. Azt a kicsi termet, ami akkor még a Bartók volt, hát azóta ismerik a helyet, bővült jócskán, azt a kicsi termet ő 50 centitől 2,20-ig egy ilyen előreléptetett paravánnal leszűkítette, és erre a paravánra egy szürke szőnyegpadlót tett föl, amitől az egész terem mérhetetlenül döglötté vált. Világítást gyakorlatilag nem terveztek, szóval egy gyászos hely volt. Abba meddig meséljem a történetet? Az egészet így nyomjam le egybe? Oké. Kerülettel abban maradtunk, volt egy kulturális osztályvezető asszony, illetlenség, de nem emlékszem a nevére, azt mondta, hogy hát a 77-es programot ő mondja meg, de hát majd 78-tól én is kapok valamennyi önállóságot. Augusztusban azzal kell nyitnunk, hogy a 11. kerületben élt művészek, szeptemberben a 11. kerületben élő képzőművészek, októberben a 11. kerületben élő iparművészek, és novemberben ünnepeljük meg a nagy októberi szocialista forradalom soron következő évfordulóját. Mondtam, jó, ez volt mondjuk júniusban. Na most júniustól augusztusig kellett a kerületben élt művészek, tehát Csontvári Kosztka Tivadart szereznem, Újc Bélát, Domanovszkit, stb. A dolog valamennyire ment is, iszonyú segítőkész kollégák voltak, például Bajkai Éva Nemzeti Galériában válogattunk az Újcnak a ikon analízis vázlataiból, őrült izgalmas munkák volt. Az egész kiállítás egy nagy történet volt számomra, mert olyan művekhez nyúlhattam hozzá, amihez különben nem igen. De meséljem el a Csontvárit is. Ez egy cifra történet. Volt egy nagyon-nagyon kedves, idősebb kollégám, barátom, egy igen tiszteletre méltó művészettörténész, Mezei Ottó. Ottót megkértem, hogy tudna-e segíteni. Mondta, hogy igen, tudna. Mert természetesen szóval mindenfélét lehetett kölcsönbe szerezni, de Csontvárit nem. Tehát az se Pécs, se Buda, szóval azt nem. Kinek van Csontvária? Na, ő tud egy gyűjtőt, akinél nagyon sok Csontvári van, ami között lehet, hogy van egy-kettő tényleg Csontvári. Ez egy nagyon különleges ember volt, egy orvos, háború után az Európai Iskola egyik alapítója, Gegesi Kis professzor, akinek a hatalmas és nagyon értékes gyűjteménye iszonyatos mennyiségű hamisítványt tartalmazott. A Bizományi Áruháznál rá volt állítva egy talán Nagy Miklós nevű
becsüs, akinek az volt a dolga, hogy lehetőség szerint nagyon udvariasan szűrje ki Gegesi Kisnél a rendszeresen bevitt munkák közül azt, amit hát talán nem kellene piacra vinni. Na, elmentünk így, ez a becsüs, Mezei Ottó, meg jó magam, professzor úrhoz, Üllői úti klinika szobájába, ahol ő a másik szobából előhozott különféle képeket. Az volt a becsüs felé a kérés, hogy hát próbáljuk meg belőle azt, ami esélyes, hogy egyáltalán van köze Csontváryhoz, azt kiszűrni. Most itt a háttértörténet a következő, tehát végül is kiválasztottunk, 6 vagy 8 képet, úgy állítottuk ki, hogy Csontvárynak tulajdonított művek Gegesi Kis professzor gyűjteményéből. Megnyitón odajött hozzám Bálint Bandi bácsi, Bálint Endre, a festő, és mondta, hogy te tudod, mik ezek a képek? Hát mondom, Bandi bácsi, hogy... Tehát az a helyzet, hogy valamikor a 30-as években volt egy őrült alak, aki Csontvárynak képzelte magát, a Gegesi Kis pénzelte őt, és az volt a dolga, hogy fesse meg a magyarok bejövetelét, ugye, amihez csak a karton van meg Csontvárytól. És ez a jó ember elkezdte veszettül festeni a különféle részleteket, hogy majd létrejön a nagymű. Talán volt abból a kiállított művek közül, talán lehetett egy Csontváry is, ebben ugye nem vagyunk biztosak. A történet egyébként azzal zárult, hogy nem sokkal később a Csontváry fölkent szakértője, Németh Lajos professzor írt egy iszonyatosan kioktató cikket a Jelenkor című folyóiratba, ahol hát ugye az volt az álláspontja, hogy ez azért minden határon túlmegy, tehát ezzel én be is fejeztem a művészettörténész pályámat, ettől kezdve engem senki művészettörténésznek nem tekintett. Na, ez volt az első kiállítás, a második kiállításon voltak a 11. kerületi művészek. Hát sok gyenge művész, sok középszerű, de hát vagy 50 kiállító volt. Számomra nagyon izgalmas találkozások voltak, mert hát addig ugye ebbe a szűk avantgárd körbe mozogtam, meg kicsit, de nem olyan sok, mit tudom én, a gyerekkoromtól megörököltem a Kondor Samut, aki akkor már nem élt meg, szóval voltak ilyen kapcsolatok azért, de egy csomó műterembe eljutottam, mit tudom én, aki akkor nekem egy nagyon érdekes figurának tűnt, Drégely László, díszlet vagy jelmeztervező, itt lakott a Bartók Béla úton, egy ilyen sorsüldözött figura, vagy az Orosz Gellért. De hát voltak azért olyan tisztes nevek is, tehát felírtam egy párat, hát Birkás Ákos, Bálint Endre, Lux Tóni, Járic Józsa, ez nagyon érdekes történet volt, Kéri Ádám, Mihálc Pali bácsi, szóval egy nagyon fura nagy merítés volt ez a kiállítás, tökéletesen érdektelen kiállítás volt természetesen, minimális látogatottsággal, akkoriban még ilyen, hogy marketing, meg közönségszervezés, meg kísérő rendezvények, szóval semmi ilyen nem volt, aki bejött, gyakorlatilag végig üres volt a kiállítóterem. Aztán ugyanez lement az iparművészekkel, és akkor jött a nagy októberi szocialista forradalom megünneplése. Hát azt gondoltuk ki egy nagyon kedves barátommal, sajnos nem él már, egy Köncöl Csaba nevű irodalmárral, hogy egy nagyszerű figura volt, hogy hát vegyük komolyan a dolgot, és próbáljuk meg bemutatni a szovjet művészet első éveit. Hát nyilván nem művekben, mert hát ez hozzáférhetetlen volt, de egy csomó segítőnk akadt, elsősorban egy Varga Mihály nevű, szintén már nem élő irodalomtörténész az eltéről. Összeraktunk egy katalógust, hát tulajdonképpen ilyen korai avantgárd dokumentumok, meg egy csomó fotó volt kint, meg ilyen kis ügyetlen műrekonstrukciók. Mindenesetre egyfelől megfelelt a tanácsnak, a kerületi tanácsnak, mert rajta volt, hogy szovjet, másfelől meg hát jól éreztük magunkat, szóval azt gondoltuk, hogy tettünk valamit. Igen, előbb a névfelsorolásnál azért hangsúlyosan alá kellett volna húzni Csiki Tibort, akit említettetek. Csiki nem csak
az egyik kiállító volt, hanem gyakorlatilag rendszeresen bejárt, egy baráti kapcsolatba kerültünk, egészen addig, picit mostohák voltak a galériában a körülmények, egy nagyon pici raktárunk volt, és abban a kicsi raktárba egy csiki krómacél szobor és egy tál sósav egymás mellé került. Most nem tudom, el tudják-e képzelni, hogy mit csinál a sósav ezzel a szoborral egy éjszaka alatt. Na, a csiki akkor egy picit morózus lett egy-két napra, de aztán valahogy helyrehozta a szobrot, meg helyrehozta a barátságunkat is. De most nem sorolom, tehát sok nagyon erős személyes kapcsolat született itt. És ezek közül volt 2, amelyik miatt ennek a szovjet kiállításnak csináltunk egy mellékkiállítást. Egy kortárs szovjet avantgárd művészet kiállítást. Most, hogy ott ha grafikák is, de eredeti művek szerepeltek, hogy ez megtörténhessen, ahhoz kellett 2 kollégának a végtelen segítőkészsége és önzetlensége. Az egyik Körner Éva volt, a másik pedig Ruzsa György. Ruzsa György épp most került a neten a kezembe, írt Jankilevszkiről, egyik ott kiállított művészről egy könyvet nem olyan rég, ott el is meséli ennek a kiállításnak a történetét. Tehát elég jó nevek voltak ott, tehát Ilja Kabakov, Jankilevszki, tőle puskázok, Steinberg, Infante, tehát akik akkor számítottak az orosz avantgárdban. Ezzel a kiállítással egy baj volt, hogy pont ezzel egy időben Velencében megjelentezték az úgynevezett disszidens biennálét, amiről én persze semmit nem tudtam. Ennek a kiállításnak a történetét Sasvári Edith kollégánk írta meg, többek közt a Magyar Teremét. A Magyar Teremben összesen egy felirat szerepelt, az, hogy így nem. Értsék, ahogy szeretnék. Mindenesetre ez egy nagyon bonyolult történet, nem mondom itt el Edith helyett. Tehát, hogy miért hívták meg a magyar avantgárdot, miért nem szerepelt, miközben szeretett volna, de azért nem szeretett volna. Tehát ez mind a 77-nek a nagyon bonyolult helyzete. Az avantgárdnak egy ilyen, újrapozícionálása, leszálló ága, tehát egy furcsa pillanat volt. Tehát minden esetre valahol a belügyminisztériumban ezt a 2 névsort, ami a Bartók Béla úton szerepelt, meg ami Velencében szerepelt, ezt összeolvasták, és azt mondták, hogy ennyi. Ez így nem lesz jó. Elvtársak kiszálltak, kulcsomat elvették. Ami nagyon nagy disznóság volt az, hogy volt egy titkárnőm, aki a Elkazovszkij nevű nagyon kedves barátomnak az egyik asszisztense vagy modellje volt. Velem együtt őt is kirúgták, azon másodpercben, ez nem volt rendes dolog, a lány el is ment utána Angliába, híre sem maradt itt. Ezeket már akkor is meglehetősen értékes grafikákat kidobálták a folyosóra, szerencsére mindegyik túlélte, és hát tulajdonképpen itt a vége. Én ezt akkor még igen rossz néven vettem, ez volt az én életemben az első ilyen alkalom, tehát a Bajkai Évának a bátyja, aki egy szívgyógyász volt, elég behatóan vizsgálgatott az utána való hetekben, hogy... De aztán később, még éveken keresztül hasonló történetek voltak, Fiatal Művészek Klubja, Sárospataki Képtár, előbb-utóbb mindenhonnan kirúgtak, és egyre rutinosabb kirúgott lettem. Nagyjából 82-ig, attól kezdve már volt állásom meg. Szóval akkor valahogy rendeződtek a dolgok. Még egy pontosítás, és aztán adom vissza, hosszú voltam. A galériának akkor nem Bartók 32 volt a neve, kérdezték a tanácson, hogy nevezzük el a galériát, és mondtam, hogy hát természetesen 1111 Budapest, Bartók Béla út 32 galéria legyen, úgyhogy egy ideig ezen a néven futott, aztán valahogy az idő lekoptatta Bartók 32-re. Még egy logikus kérdés van, hogy
később volt-e valami viszonyod még a galéria, vagy volt-e rálátásod arra, hogy mi történik itt, vagy mikortól volt megint, vagy meddig nem volt? Volt a kerületi tanács kulturális osztályán egy nagyon kedves, csendes fiú, Zsolnai Gábor, ismertük egymást jól, ő igazából operett rendező szeretett volna lenni, úgyhogy amikor kirúgtak, akkor gondolták, hogy ez pont jó állás lesz neki. 10 sok éven keresztül csinálta a galériát. Volt bennem valami rossz érzés, tehát nem igen jártam ide kiállításokra, nem tudom, mi történt abban az időszakban. Aztán a változások során hallottam, hogy ide egész jó emberek kerültek. Egyszer bementem, kerestem a galériavezetőt, itt a hölgy mellettem mondta, hogy ő az, bemutatkoztunk egymásnak. Mondtam, hogy én is voltam itt, azt mondta, hogy és ennyibe maradtunk. És hát abban az időben jártam persze kiállításokra. Próbáltam azért abból a korszakból is fölkészülni, meg voltak emlékeim, mert ugye a Csiki kapcsán azért át kellett nyalnom rendesen, ami ezzel kapcsolatban volt, és azt láttam, hogy a Zsolnai alatt egy kicsit másfajta történet volt. Én nyilván ez külső szemlélő, úgyhogy ezt most bocsássák meg nekem, de ez az én külső olvasatom lesz. Nyilván mi arról az oldalról olvassuk a történetet, ami majd a későbbi történet lesz. Bár az András története is érdekes, mert arra lesz majd a Tamásnál, a Szent Jóbi Tamásnál egy visszautalás erre a sztorira. No, hogy én azt látom, hogy mert egyébként ez volt az elvárás, most a Lágymányosi Közösségi Házzal hasonlítom magamban önkéntelenül is össze, azon túl, hogy nyilván ez egy szűkebb fókusz, ahol képzőművészekről van szó, hogy ott is az volt a megközelítési mód, hogy nagyjából mindenkinek egy bizonyos pontig megpróbálnak megmutatkozási lehetőséget adni, de a Lágymányosnál, mivel ott zene, mozdulatművészet, tánc, koncertek vannak, ott egy bevállalósabb történet zajlik egy idő után, tehát az egyre bővülő underground vagy szubkulturális kínálatnak egy tágabb, spektrumát emelik be, az egyébként kötelező 11. kerületi dolgokkal való foglalkozásban, a közművelődési ügyekhez való viszonylatban. Tehát azt látom, hogy itt a Zsolnai alatt a Bartóknak a műsorpolitikája, vegyük úgy, az is nagyon sokféle szinten próbál játszani a kerületben élő művészekkel, az itteni intézményekkel. Az nagyon föltűnő, hogy próbálnak mindig kapcsolatot találni az itt meglévő képzésekkel, és ugyanakkor valahogy van egy kijárat a képzőművészeti főiskola felé, tehát egy csomószor van olyan, hogy végzősök állítanak ki a galériába, és olyan is van, amikor a BME-ről jönnek kiállítók. Vannak iparművészeti ügyek is, és azt is lehet látni, hogy talán ez egyik legrendszeresebb, folyamatos megjelenési mód, amit már mondtam, ez a Csiki-féle történet. Ugye arról talán annyit érdemes tudniuk, hogy ebben az időszakban, és nagyjából szerintem az évezred végéig a magyar képzőművészetnek egy nagyon meghatározó irányzata, ez a geometrikus, konstruktív történet, ami azért elég rendesen be van ágyazva a század előnek a művészetébe is, és ráadásul olyan szoros kapcsolódási pontok vannak a Csikin keresztül, mert a avantgárd nemzedéknek volt egy nagyon erős korábbi avantgárd nemzedékhez való igazodása is, mestereken keresztül. Tehát a Csikinek nagyon fontos volt a kasság, kimondottan jó viszonyban volt a Kornis Dezsővel, tehát hogy ezek a kapcsolódási pontokon keresztül még egy oda-vissza játék is volt a régebbi meg a fiatal avantgárd között. A 60-as évek végén egyébként volt egy olyan kiállítás, ahol a régi meg az új avantgárd itt a kerületben együtt állított ki a Vásárhelyi Kollégiumba, és abban már benne volt a Csiki. Tehát neki volt egy ilyen élő kapcsolata. Ezen kívül azt láttam még, hogy azt is megpróbálták a Zsolnaiék, hogy különböző szimpozionok vagy művésztelepeknek az anyagából válogatni, és ezt viszonylag rendszeresen bemutatni. És hát az egyéni kiállítások azok inkább olyan nevek voltak, amivel lehetett tömegeket, vagy szerintem bevonzani. A Molnár Cépál, a Medvecki Jenő szerintem az egy ilyen fajta történet volt.
Ugyanakkor ezzel a dologgal párhuzamosan, azt hiszem kulturális tanácsnak hívták, tehát volt egy képzőművész szűrés is a galériában kiállítók, tehát az, hogy aki ki akart állítani, és valami projekttel jött, azt a képzőművészeti bizottság, talán az volt a nevük, is láttamozta, és abban ilyen típusú, tehát egy nagyon széles skálája volt a 11. kerületben élő művészeknek, az említett Mihály Pál, de Fabók Gyula, Bráda Tibor, a Csiki is benne volt többek között. Tehát volt még egy ilyen grémium is, ami lassan a 90-es években a Dunapart Művészeti Egyesületbe ment át. És ebbe a szituációba jön be 90-91-ben a rendszerváltással a Szent Jobbik féle Bartók 32 galéria, ami egy meglehetősen éles váltás, ez inkább a lokális hangokra koncentráló történet. Ez úgy kimondottan az experimentális, a kísérletező, a külföldhöz is kapcsolható, sőt nemzetközi kapcsolatokat is bevonó kiállítás sorozat készült. Én nem akarom elmondani a Kristófnak ezt az egészen kitűnő szakdolgozatát, mert ez így egyrészt nem korrekt, meg úgyse tudnám reprodukálni. Annyival érdemes, hogyha tisztában vannak, hogy az, amit a Szent Jobbik csinál ebben az időszakban, pillanatok alatt nagyon fontos lett az akkori képzőművészeti életben. Lehet, hogy provokatív volt, lehet, hogy a Tamás előre szaladt. Tehát egy kicsikét beszélgettünk itt ezelőtt, amikor följöttünk a beszélgetésre, hagyott a Zsókának visszalépési lehetőséget, hogy az ő kimondottan progresszív programja még azt lehetett egy kicsit másfajta közlekedésmóddal, másfajta rendszerezéssel vagy struktúrával, de vissza lehetett húzni még egy ideig, és ezért 5 éven keresztül tudott is menni az a történet. Viszont a Tamásnak meg olyan bevállalós, nagyon izgalmas kiállításai voltak, amiből néhányat én is láttam annak idején, és a mai napig emlékszem rá. Megint lenne diánk, Halas István jó voltából, ezt most el kell hinni nekem, majd megpróbáljuk megosztani, vagy mutogatni. Én pedig az Érmezei Zoltánnak és a Rauschenberg Jánosnak a kiállítására, aminek egyébként a fő darabja az a festmény, ami ott szerepelt, azóta a Nemzeti Galéria gyűjteményében van. Tehát ezzel is próbálnék így jelezni bizonyos pontokat, hogy milyen fontos, vagy milyen jelentős kiállítások voltak. Azt én az üveginstallációval együtt, az nekem mai napig egy meghatározó élmény. Az ráadásul egy olyan kiállítás volt, hogy kapcsolatban volt, vagy össze volt kapcsolva Bercsényibe az akkor ott működő Magyar Műhely Galériának a történetével, tehát 2 helyen volt egyszerre ennek az alkotópárosnak a kiállítása, és átvonultak az egyik helyről a másikra. Azt hiszem a felszabadulási emlékmű és/vagy szabadságszobor történetét és az azzal történt dolgokat nem kell most senkinek elmesélni, ez meg művészettörténeti, nem tudom, alaptörténet a 90-es évek elejéről. Kinyomtattam magamnak egyébként, hogy milyen típus. Ja, hát és ugye a pápa látogatás környékén a Powernek a torinói leple, az is még az első 3 kiállítás közé tartozik, tehát az is egy olyan történet volt, amire mindenki emlékszik. Egyszerűen arról van szó, hogy pillanatokon belül olyan dolgok jelentek meg a Bartók 32 galériába, ami most már 30 év, 30-40 évre tekintünk vissza. Ha mondjuk a Zsóka megírja a könyvét a neokonceptualizmusról, akkor mondjuk azon kívül, hogy a saját kiállításaival is kell időnként foglalkozni, az mondjuk elég egyértelmű, hogy az ebben az időszakban, ez alatt a 1,5 év alatt ott megrendezett kiállításokat nem hagyhatja figyelmen kívül. És ugyanakkor én azt láttam, hogy amikor kicsit tekernek egyet, a gazdasági hátterén ennek a galériának, és az már nincs is a Szent Jobbinak a kezében. Akkor is egy olyan alternatív tervvel áll elő a gazdasági téren, hogy a galériának a kulturális mozgásterét meg tudja adni, vagy ismét szabaddá tudja tenni, hogy azt szerintem az egy elég konstruktív felajánlás volt az önkormányzat felé, de akkor már az önkormányzat nem akart ezzel a lehetőséggel élni. Ugye amikor ő megjelent itt még 90-91-ben, visszajött a svájci emigrációból, 15 év után jön ismét haza. Nyilvánvalóan
kell egy időszak, ameddig akklimatizálódik, de az ötletei azok szerintem nagyon-nagyon sok ponton megvalósíthatóak voltak, de hihetetlenül kilógtak abból a környezetből, ahova jött. Tehát folyamatosak voltak a súlódások. Mai szemmel egyébként amiért most csináljuk ezt a beszélgetést, hogy milyen lehetőségek, stratégiák alakíthatóak ki a mai helyzetben, kultúrával kapcsolatban. Szerintem nagyon sok elgondolkoztató dolog van az ő tervezeteiben, és ennek a dolgozatnak az nagyon nagy erénye, hogy ezek itt le vannak, tehát dokumentálva vannak, el lehet őket olvasni, és nagyon-nagyon gondolatébresztőek. Ugye ott azt történik, hogy ő végül lemond, most nem mondom el az egész történetet, mert ezt inkább neki kéne elmondani, de igazából nem hagynak sok választási lehetőséget neki, és ő meg szerintem a saját magához viszonynak a normális fenntartása véget, pedig bizonyos kompromisszumok után nem hajlandó több kompromisszumot kötni azzal a környezettel, amivel van. Halász András kiállítást csinál egyébként még 1992-ben. Az nagyon érdekes, hogy az egyik záró kiállítás, vagy az utolsó kiállítás, az egy olyan Joseph Beuys munka, ami egyébként egy nejlonszatyor, amit egyébként a fölmennek a Szépművészeti Múzeum honlapjára, akkor a közvetlen demokrácia, így lehet legyőzni a pártok diktatúráját című felirat, vagy cím alatt meg tudnak találni. Nem pont ugyanazt a darabot, amit a Tamás kiállított, de minden esetre a Szépművészeti Múzeum 1800 utáni gyűjteményében is van egy ilyen darab. Azt talán még nagyon fontos elmondani, hogy van egy számomra, mint kiállításrendező, nagyon izgi koncepciója, ez az Unikon kiállítás, ami azt jelenti, hogy a Bartóknak a terébe vagy egy darab mű van kipakolva, vagy egy témához kapcsolódó sorozat. Aki rendezett vala a kiállítást, az nagyjából tudja, hogy ez egy nagyon necces dolog. Én nagyjából a Jerger Krisztinára emlékszem, meg a Szilágyi János Györgyre, akik egyszer két Marcus Aurelius portrét voltak képesek így kiállítani, és mondjuk az is egy elég jó cucc volt, izgalmas történet. Szóval hogy ahhoz teret kell tudni látni, tárgyakat tudni kell elhelyezni, végig kell gondolni, hogy elég erőse koncepcionálisan az a dolog, amit oda rakunk. Tehát ez egy nagyon izgalmas sztori, és nyilvánvalóan a helynek az adottságait is figyelembe vette. Amúgy még gyorsan mondom, tehát, és akkor itt jön, amit az előbb az Andrásnak mondtam, hogy nem egy Ilja Kabakov kiállítás is van, aki ugye szintén szerepelt a ti anyagotokba, és hogy nem kiadja kölcsön az Ilja Kabakovot, a Körner-Éva, akkor tudod, hogy miről van szó. Tehát, hogy a Körner-Éva is valahogy ez a reflexió visszajön ezzel a korábbi történetre, amiről beszéltünk. Tehát van egy visszakapcsolás a dicső kezdetekhez, ha úgy tetszik. És van egy nagyon-nagyon jó keserű Ilona Vidovszky kiállítás, de ezt most már nem cifrázom, mert ahhoz is kép kéne. És ugye akkor a Tamás után következik a Zsóka időszaka, és szerintem azt meg most ő fogja elmondani, hogy honnan jött, mit csinált, hogy került ebbe a történetbe, és hogy pályázott. Jó, hát akkor szeretettel köszöntök mindenkit. Fogalmam sincs, hogy miket mondjak, de mert hogy ez nagyon hosszú a történet. Szóval akkor én mégiscsak a Szent Jobbitól indulnék ki, vagyis hogy reflektálnék ezekre. Tehát a legjobb tudomásom szerint a Tamás persze maga ment el, de a lényeg az volt, hogy ellehetetlenítették, tehát visszafogták a költségvetését, ez az egyik. A teret meg, hogyha már szó esett itt a belsőépítészetről, akkor Tamás azzal kezdte, hogy letépte a sötét-szürke tapétát a falról, és a szőnyegpadlót, igen, de sötét-szürke volt. És akkor így átalakította a galériát, és rögtön nagyobbnak tűnt. Egyébként nem olyan kicsi, tehát abban a műfajban, ahol a kerületi galériák működnek, ez egy nagy galéria, 100 négyzetméter volt. Illetve hát igen, 100 négyzetméter, az nem olyan kicsi. Tehát, hogy én úgy éreztem, hogy ott azért van lehetőség rendes kiállításokat rendezni. Igen, és amikor elkezdtem, csak hogy akkor még a Tamás,
akkor körülbelül, amikor bementem, és azt sem tudtam, hogy mit csináljak, hanem ott körülnéztem, hogy nem tudom, hogy eszik-e vagy isszák a galériát, mint olyat, mármint ilyen önkormányzati galériát, akkor bejött, és azt mondta, hogy ő egyetlen egy tanácsot ad nekem, hogy fizessek tiszteletdíjat a művészeknek. És akkor én ezt próbáltam megvalósítani, de az a helyzet, hogy ez formálisan nem lehetett, mert egyszerűen ilyenre nem lehetett költségvetési, nem tudom, sort képezni, de mindegy, szóval azért ez a szempont, ez figyelembe volt véve, tehát ez volt a Szent Jobbi tanácsa. És ha már itt a kezdésnél tartunk, akkor amikor elkezdtem, és már csak a költségvetés, akkor abban a pillanatban én megkaptam arra az évre szánt költségvetést, amit a Szent Jobbitól elvettek. De akkor most, tehát akkor ennyit a Szent Jobbihoz való. Ja nem, meg még azt a tanácsot ugyan nem adta, csak néhány Szent Jobbi kiállítást láttam, és szerintem én láttam a csontvári kiállítást, akkor még fiatal voltam, és én úgy emlékszem, hogy annak csontvári hamisítványok volt a címe, de akkor nyilván nem ez, csak nyilvánvaló, hogy hamisítványok voltak. És... Aha. Jó, hát akkor erre nyilván én emlékszem rosszul, csak hogy bennem ilyen erős nyomokat hagyott, hogy ezek csontvári hamisítványok, de mindegy. Igen, és akkor a Szent Jobbihoz, hogy ezt szerintem ő nem mondta, de hát mégis de azt láttam néhány kiállítását, meg hogy a Szent Jobbiról mindenki hallott, hogy ugyanakkor azt gondoltam, hogy magasra tette a lécet, tehát hogyha én ott valamit akarok, akkor nem lehet csinálni, akkor nem lehet akármit csinálni, és én egyáltalán nem gondolom, hogy visszalépést. Tehát, hogy nem léptem egyáltalán vissza, bár én úgy gondoltam, hogy én nem csinálok semmi. Szóval ezt akkor pontosítok. Szóval úgy gondoltam, hogy nem lépett vissza a Zsóka, de volt helye azért a stratégiai lépések végiggondolására. Tehát ha már a stratégiánál tartunk, szóval, tehát én nem akartam felforgató dolgokat csinálni egyáltalán, én kiállításokat akartam, de majd visszatérek erre, tehát, hogy, és akkor el is kezdtem kiállításokat csinálni, és viszont mégis úgy tűnt, hogy ezek felforgattak. Tehát nekem évről évre az önkormányzattal rohadtul meg kellett küzdenem, hogy igazoljam a bizonyítványomat, hogy ez igenis művészet, ami a Bartók 32-ben folyik, szóval ez ilyen szinten ment. És hát az igaz, hogy az én személyiségem nem egy konfrontatív személyiség, tehát én nem bevágtam az önkormányzatba az ajtót, hogy hülyék vagytok, hanem a jó kislány mosolyogva elmondta, hogy én most mit csinálok, és próbáltam artikulálni, hogy ez miért művészet, és az artikulációmhoz hozzátartozott, hogy évről évre kiadtam egy-egy kötetet, utólag mondjuk ilyen dokumentációszerűen a megvalósult kiállításokról. Én szerintem ezeket körbeadnám kölcsön, mert hogy nincs sok belőle, de azért majd, szóval nem akarom eltitkolni, és akkor van egy olyan köteg, amivel viszont több példány van, ha valaki úgy érzi, ami most megy körbe, azt el lehet vinni, ha valaki el akar jobban mélyülni. Tehát nem akarok össze-vissza beszélni, csak azért beszélek így először, mert hogy így reagálok a már felmerült dolgokra. Tehát, hogy nekem nagyon meg kellett küzdenem ezzel a koncepcióval. Tehát egy év telt el, és akkor már nagyon erős támadásokat kaptam, például a Népszabadságban megjelent kis írásban, és lehetett tudni, hogy honnan fúj a szél, és egyébként az önkormányzat meg úgy artikulálta azon kívül, hogy az nem művészet, ami itt van, hogy hát nem a kerületi művészeket állítom ki. És hát ez mondjuk, hogy mondjam, ez igaz volt részben, de ettől kezdve azért figyeltem, hogy mindig legyen kerületi művész. Kerületi művész volt Komoróczki Tamás, Lakner Antal, Bak Imre, Fehér László, de hát csak hát ők nem ezt értették kerületi művészeten, ezek szerint. Tehát akkor most én itt az ilyen Reagálás című
fejezetet most akkor befejezném, mert ugye elhangzott a kérdés, hogy kerültem ide. Hát úgy kerültem ide, hogy azt nem mondom, hogy véletlenül, és nem is tudtam, mert nagyon is jól tudtam, csak hogy én a Magyar Iparművészeti Főiskolán tanítottam, és én abszolút tanárnak tartottam magam, és nekem ez volt a perspektívám, az ambícióm, szóval én ott teljesen jól éreztem magam, és közben tanítottam a Kázuszban is, tehát ezzel párhuzamosan, és akkor a Kázuszban mondták nekem, hogy hát akkor most itt a Bartók 32 galéria megőrült, hogy pályázzam meg. És olyan hosszasan gondolkoztam, hogy nekem tök jó ez az Iparművészeti Főiskola, most miért ugrándozzam, de aztán mégis rájöttem, hogy hát kihívás. Tehát, hogy azért jó, miért ne? Tehát akkor megpróbálom, nem gondoltam, hogy lesz esélyem rá, és akkor megírtam egy pályázatot, beadtam, és amúgy tetszett nekik a pedagógiai vonulat, amiből aztán semmi nem lett. Lehet, hogy azért, mert szerintem egyébként a korszellem miatt nem. Tehát nem volt olyan ha lehet ilyet mondani, hogy korszellem, van ilyen egyáltalán, hogy az iskolák, akiket megkerestem, azok egyáltalán nem akartak semmit, nem akartak eljönni a galériába, se a rajztanárok, se a gyerekekkel, meg aztán pláne nem, és akkor én mondjuk úgy viszonylag gyorsan feladtam, hát nem muszáj nekem ezt csinálnom, gondoltam én, végül is nem bánom, mert ez így történt, de mit is akar... Ja igen, tehát hogy úgy jöttem minden, és akkor azt nem mondom, hogy csodálkoztam, hogy megkaptam, mert amikor már az interjúra behívtak, akkor már sejtettem, hogy, mert 3-an voltunk az interjún, a Pogány Gábor volt előttem, és utánam pedig egy angol szakos, 25 éves nő. És ez nem egy igazságos kiosztás, csak egyszerűen akkor éreztem, hogy de nekem már van tapasztalatom, ha nem is galériás, de legalább valami felnőtt tapasztalatom. Igen. És akkor már nem csodálkoztam, hogy én kaptam meg a galériát, és akkor jött ugye a Szent Jobbinak a javaslata. Na most, hogy én miket csináltam a galériában, egyrészt meg lehet nézni, és hát én azt gondoltam egyszerűen, tehát nem akartam én forradalmat csinálni, csak azt gondoltam, hogy azt kell bemutatni, ami friss, izgalmas, új, és ezt rendszerint fiatalok csinálják, de ez természetesen nem törvényszerű, és hogy akkor a 90-es években történetesen installációkat szerettek csinálni a művészek, az nem véletlen, tehát lehet erről beszélni, ha van kérdés, akkor tudok rá, vagy megpróbálok rá válaszolni. Tehát egyrészt ment ez a fajta dolog, és erre alkalmas volt a Bartók Galéria tere, tehát hogy ott, ha egy művész installációt akar csinálni, akkor azt ott meg lehetett valósítani, tehát egyszerűen fizikai értelemben is, nem csak szellemileg. A másik, hogy ugye amiket, mondjuk a festészet az nem a Bartók 32 miatt vonult háttérbe, hanem egyáltalán a korszellem nem a festészetnek kedvezett, ellenben a konceptuális munkáknak igen, és hát sok konceptuális jellegű művészt állítottam ki. Túlnyomó részt egyébként egyéni kiállításokat rendeztem, és nem tudom, hogy például Gerber Pálnak a Remény szakmunkában című installációja, ami az egyik kedvencem, de ilyet nem lehet mondani, mert majdnem mindegyik az egyik kedvencem, de mondjuk az ugye egy gondolat köré szerveződő, nagyon koncepciózus installáció volt. Most ezt miért... Ja igen, hogy ez például, ezt az unikornis művet például nagyon, hogy mondjam, tehát folytatja, tehát van egy ilyen folytatás, de amikor
mondjuk festők állítottak ki, például Szűcs Attila, aki még a 90-es évek első felében a festészete is meg lehet, tehát ilyen határeset volt a festészet és a konceptuális festészet között, akkor azért az is egy strófra járt az ő műtárgy együttese, azt gondolom. Most akkor itt 2 példát emeltem ki, de majd, ha kérdezel, akkor majd más dolgokat is mondhatok. Én nagyon kevés csoportos kiállítást csináltam, de néhányat igen. Az egyik például, meg valahogy teltek, múltak az idők, és továbbra sem akartam úgymond forradalmat csinálni, csak hát én is kinyíltam többféle irányba, éppen azoknak a művészeknek köszönhetően, akiket meghívtam. Ugye főleg a stúdióból ismertem őket, tehát hogy kik azok a stúdiós művészek, és akkor például Bőti Balázs, aki már viszonylag korán kiállított, vagy a C csoport. Most a C csoport, tehát az ilyen határeset ugye a csoportos kiállítás, meg az egyéni kiállítás között, mert ugye maga a csoport az, aki hozta magát. Ja, de például rögtön még csak az ilyen egy gondolatra felfűződő kiállítás, rögtön a második kiállítás Szabicsságié volt, aki ugye megint egy egész teret berendezett a furcsa kis osztopaival, homoktengerével a padlón. Igen, hogy a csoportosoknál tartottam, tehát keveset csináltam, de azért támadtak olyan gondolataim, amikről azt gondoltam, hogy fontos lenne megnézni, hogy hogyan reagálnak a művészek, és akkor itt csináltam egy Nő nem hím nem című kiállítást, ez volt az egyik csoportos, a másik a drog, amikor felkért először, hát ilyen pályázatszerűen hirdettem meg, hogy ki az, aki jelentkezik ezzel a témával, és nem sokan voltak, úgyhogy akkor kénytelen voltam hozzájuk meghívni művészeket, és tulajdonképpen az önkormányzat nyomására csináltam Millecentenárium című kiállítást, mert hogy azt kellett, de hát ezen a Millecentenáriumi kiállításon Lakner Antal, Nemes Csaba, Bak Imre, Klimó, azért, de hát főleg Nemes Csaba meg Lakner Antal hozta a maga kis ötleteit. Részletezem, ha kell, de nem muszáj. Aztán, hát ugye főleg budapesti művészekkel dolgoztam, hát ugye mert tehát a galéria költségvetését, bár éppen az előbb mondtam, hogy nekem megadták azt, amit a Szent Jobbinak nem, és én aztán nagyon fillére vigyáztam nagyon a költségvetésre, hogy ne érje szó a ház erejét, mert hogy állandóan, tehát minden, hát mondom, tehát és évközben is, nem csak az éves beszámolóknál, tehát nagy volt a prés, úgyhogy van, aki úgy látta, hogy ez nem egy, tehát hogy ez mégiscsak olyan művek vannak itt, amik felforgatják legalább a kerületi állóvizet, bocsánat, nem állóvizet, vizet. És ja, igen, tehát hogy főleg, igen, de aztán kapcsolatokat kerestem, nem tudom, például a British Council-lal, és akik rendeztek az egyik évben egy Skótösz című budapesti eseményt, akkor a galéria részt vett benne, vagy bécsi kapcsolatokat, meg akkor a Pro Helvétia alapítvány támogatni akarta a magyar művészetet, és akkor létrehoztuk néhány rokonszellemű galériával a kortárs magyar művészetek ligáját, azt hiszem ez volt a neve. Szóval a liga volt a neve, ilyenek voltak benne, mint a Liget Galéria, az Óbudai Társaskör Galéria, Stúdió Galéria, Dunaújvárosi Ica. Hát remélem nem hagytam ki senkit. Hogy... Ja, és a független képzőművészeti műhelyek ligája, igen, akkor már fontos volt a független, igen. És akkor az első Magyar Látványtár Alapítvány is része volt, úgyhogy őket majdnem kifelejtettem. Igen, amikor már vége felé járt az időmnek, nem én
nem rajtam múlt, akkor ugye már nem tudtam befejezni a katalógusokat sem, és akkor, amik úgy elkészültek bekötetlenül, ja igen, az utolsó, tehát amikor már tehát egyrészt volt ugye egy normál menete, hogy 5 évre kaptam a szerződést, nem rúgtak ki előbb, mert közben mosolyogtam. Tehát mosolyogva bevittem a katalógust, és akkor mondták, hogy ez szebb, mint a kiállítások. És hát viszont amikor lejárt a szerződésem, akkor már lehetett tudni, hogy ők engem nem nagyon akartak, viszont nem találtak senki mást, bár meghirdették a pályázatot, és akkor persze beadtam természetesen, de akármilyen furcsa, tehát én nem akarom alábecsülni egy kerületi galéria jelentőségét, hiszen éppen ott dolgoztam, annak voltam a vezetője, de hogy 2/3 többséggel kellett volna megszavazni, az egy kicsit érdekes. És hát nem kaptam meg a 2/3 az önkormányzattól, ezért akkor vége volt, azt hiszem augusztusban. Tehát 98. augusztusában vagy szeptemberében mindegy, tehát lejárt a szerződésem, és akkor megkeresett az említett Mika Edit, hogy akkor csinálnám-e még a galériát tovább, mert hogy nincs új igazgatója. Persze én próbáltam barátokat rávenni, például a Timár Katalint, ha valaki ismer, hogy pályázott is, de ő se felelt meg az önkormányzat magas igényének. És akkor azt kérdeztem, hogy hát meddig, és akkor azt mondta Mika Edit, hogy 1 évig. És akkor aludtam rá, és azt gondoltam, hogy jó, még 1 évig csinálom, de aztán olyan szinten ellehetetlenítettek, a történetet azt nem akarom részletezni, mert nagyon csúnya és hosszú, de az a lényeg, hogy ugye miközben azzal hitegettek, hogy még 1 évig csinálhatom, tehát kitaláltam programokat, ezzel együtt egyszer csak létrehozták a Karinti Szalont a 11. kerületi önkormányzat, ami tök rendben van, hozzák létre, és betették alá a Bartók 32 galériát, ami hát elvileg lehet, hogy mindegy, ugye, hogy most akkor önálló költségvetési szerv, vagy pedig egy művelődési ház alá besorolják végül is a társintézmények, akár a Liget Galéria, illetve nem társ, hanem a hasonló felállású intézmények és művelődési házak alá vannak rendelve, de hát ezt nagyon jól tudjuk, hogyha ilyet csinálnak, akkor ez nem azt jelenti, hogy van még egy közvetítő nem tudom én, a szögről szóló számlák meg a megnyitó pogácsájához, hanem azt jelenti, hogy visszafogják a hatáskörömet, és akkor én még mindig a meghívott művészek, vagy nem tudom, biztos a programon megszállottja voltam, ekkor én még mindig nem adtam fel, de amikor fölém rendeltek egy nénit, aki napi szinten szivatott, akkor azt gondoltam, hogy akkor mégiscsak eljövök, tehát végül is nem kirúgtak, hanem én hagytam abba, mert valahogy a független, önálló gondolkodást szerettem, de akkor még a véghez hozzátartozik, ha még lehet, hogy akkor ugye úgy tudtam, hogy vége lesz itt az én működésemnek, akkor megrendeztem a Szék Transit Gloria Mundi című kiállítást, amiről még csináltam ilyen lapokat, de már nem tudtam füzetbe rendezni. Ez elvihető, mert végül is nem lett kötet belőle. És a Szent Jobbik Tamásnak rendeztem kiállítást, és mert azt gondoltam, hogy akkor ez így méltó befejezéssel lesz, és bezárul a kör. De ugye közben jött, tehát ez 98 vége, tehát ugye, hogy lejárt a szerződésem, de akkor még 1-2 hónap, az úgy még benne volt a pakliban, és akkor még meg tudtam csinálni júniusig kiállításokat. És igen, pont. Szóval végül is nem záródott le Szent Jobbik Tamással, mert utána még néhány kiállítást csináltam. Ezek még a maradékok, amik ugye nem kerültek kötetbe, de még akkor azt hittem, hogy még maradok.
vagy nem tudtam, hogy maradok-e, vagy nem, mert hogy pályázat. Nem tudom, hogy ez így elég érthető volt-e, elég volt-e, lehet kérdezni. Nagyon-nagyon, hogy mondjam, ilyen, tényleg csak ilyen skicszerűen azért mondanám, hogy nyilván mindenki tudja, akkor itt a rendszerváltás után vagyunk, tehát már a Szent Jobb is egy elképesztően változó környezetben és nagyon nehezen kiszámítható környezetben veszi át a szakmai irányítást, és azt azért érdemes látni, és tehát egyszerűen ez nem értékítélet, hanem tényként közölném, hogy általában a vezetők mellett a szakmai grémiumok, azok mindig kiálltak. Tehát itt mindig olyan döntésekről van szó, ami nyilvánvalóan inkább a politika és a hatalom felől jön, vagy amikor már valaki bizonyos ponton próbálgatja a határait, akkor van egyfajta tűrésképesség a kultúra felé, amit vagy elviselnek, vagy nem viselnek el. Van olyan pontja például a Szent Jobbi történetének, hogy a Keserű Katalin, akkor már műcsarnok igazgatója, amikor a Keserű, a Beke László és a Körner Éva egyszerre próbálnak kiállni mellette. 93-ban azért ez már egy elég érdekes kombó. Tehát a Zsókánál is rendszeresen az van, hogy a szakértői bizottságok mindig javasolják, de érdekes módon a képviselőtestületnek ez nem oké. Tehát itt egyszerűen csak arra szeretném fölhívni, amit egyébként a Szent Jobbi annak idején a pályázataiban nagyon tisztán és pontosan leír, hogy a gazdasági, politikai és a kulturális szférának milyen fajta egészséges és nem egészséges működési viszonyai vannak, és ha ezt szerintem végig gondolják, akkor értik, hogy miért gondolom azt, hogy vannak itt tanulságok a jelenre nézve is. A másik viszont a Zsókára visszatérve, azt azért megkérdezném, hogy végülis milyen kapcsolati hálóba és intézményi hálóba dolgozott, mert azért pont a Kisgaléria szinten ők ketten a Tamással végülis olyan szintre hozzák föl a Bartók 32 galériát, hogy pont nem véletlenül van ebbe a független képzőzeti helyszínek szövetségében benne a ligába, igen. Ugye itt a másik, ezt azért akarom tőlük megkérdezni, hogy a másik állandó toposz vagy fordulata mindig változó politikai légkörben, hogy na most ez a 11. kerületnek szól, vagy pedig Budapestnek. Ez ugye már 98 az ebből a szempontból egy nagyon tanulságos év. Ott egyrészt ugye a közösségi házaknak egy részét privatizálják, tehát a Lágymányosi Közösségi Ház és a VSM az akkor szűnik meg, de a Kelenföldet is akkor kapják szét, vagy legalábbis alakítják át. És ugye a Lágymányosi Közösségi Ház Múszínház történetben is folyamatosan felmerül, hogy annyira jól csinálják már, amit csinálnak, hogy budapestiek járnak a Lágymányosi Közösségi Házba, és akkor miért nem a főváros üzemelteti például. Vannak ilyen ötletek, meg hogy jó ez a kerületnek. Szóval van egy ilyen nagyon furcsa, hogy is mondjam, kategória vagy fogalom használat ebbe az időbe, amit pont arra használnak, hogy olyan típusú kulturális intézményeknek, amik esetleg nem vannak abban a csapás irányban, ami a különböző változások során a változó politikai grémiumoknak megfelelő, ilyen érvek mentén próbálják lehetetleníteni a munkát. És ugye akkor nyilvánvalóan akkor van egy taktika, gondolom én, amikor például a már emlegetett liga és a benne lévő intézmények megpróbálnak összefogni, és valamennyire legalábbis kifuttatni a dolgokat, hogy ez mennyire látszik sikeresnek, mit lehetett csinálni. Ugye azt viszont nagyon fontos megmondani, hogy teljesen más volt a finanszírozási környezet. És ezt arra is értem, hogyha megnéznek egy ekkoriban megjelenő kiadványt, akkor annak egész ilyen kis logóornamentika van a végén, tehát a British Council, a Goethe Intézet, a Soros, a Fővárosi Önkormányzat, a Helyi Önkormányzat Kulturális Bizottsága, Pro Helvétia, nagyon fontos történet, hogy még lehetett dolgokra pénzeket szerezni, kiegészítő támogatásokat. Mi a kérdés? Hát, tehát, hogy lehetett, mert ugye ott egy 3 éves program volt a ligánál, hogy lehetett-e egymásra támaszkodva dolgozni, hogy ennek látható kézzelfogható. Hát ha a liga a kérdés, akkor
Tehát lelkesen alkottuk meg a ligát, de igazából azt hiszem, hogy egy kiállítás sorozatot csináltunk együtt, tehát az erotika és szexualitás a magyar művészetben, illetve a kortárs magyar művészetben, meg egy kötetet, és hát hogy mondjam, tehát ez volt a látható eredménye a mi összejöveteleinknek, és az, hogy amikor már mindent már veszett a fejszenyele, akkor írtak egy levelet az önkormányzatba, hogy szerintük jó lenne, ha én folytatnám a Bartók 32 galériát, de hát ennek már nem volt értelme, vagy hát eredménye nem volt, és aztán a liga is kifújt. Tehát szerintem az úgymond véletlenül, tehát ez véletlen párhuzamosság, hogy amikor én eljöttem, akkor már a liga sem működött. De akkor még itt a támogatáshoz, hogy az önkormányzat végül is minden évben csak megszavazta a költségvetést már addig, ameddig, de mondjuk a katalógust azt már össze kellett koldulnom, és akkor most nem ismétlem meg a népsort, amit mondott a Laci, hogy kiktől lehetett pénzt kapni a katalógusok kivitelezésére. Ez egy folyamatos év volt ez a leépülés? Vagy láttál benne azért hullámvölgyeket, vagy... Aha. Nem volt hullámzás, tehát folyamatos volt a leépülés. De hát a végén meg felgyorsult. És hát igen, mindenféle gazdasági, meg átvilágítás, meg minden, de soha semmi szalmaszálat nem találtak, de hát ez nem volt elég. Arra is kíváncsi lennék, hogy amit ott csináltál 5 éven keresztül, hogy az aztán a későbbi munkádba az milyen szinten köszött vissza, vagy legalábbis milyen tapasztalatok voltak, vagy amikre később tudtál építeni? Hát én egyrészt azt mondanám, hogy közvetlenül én erre nem is gondoltam, de ugyanakkor annyi, hogy mik a hatások, de közben annyira nyilvánvaló, tehát ha most erre belegondolok, hogy olyan sok végül is tudást szereztem ott a Bartók galériában, hogy az elég sokáig kitartott nekem, legalábbis tehát egy motivációban mindenképpen, és hát egyrészt, mert hogy akkor sok minden rokon törekvést, vagy nem tudom én mit, azt hogy elég jól lekövettem akkor, és igazából utólag, amikor ugye eltelt az évtized, akkor vettem én magam is észre, hogy például mennyire dominált az installáció, nem csak azért, mert én olyan műveket hoztam, vagy a konceptuális tendenciák, hanem ugye mások is ezt csinálták, akik szerintem akkor kortárs művészettel foglalkoztak, hogy tulajdonképpen ilyenekkel kezdtem foglalkozni a továbbiakban is. Ugyan nem tartozott most a kérdések közé, csak hogy akkor mit csináltam, amikor innen eljöttem. Tehát amikor eljöttem a Bartók 32-ből, akkor először is nem volt munkám, de utána elszegődtem az Enciklopédia kiadóhoz lexikonszerkesztőnek, kortárs magyar művészeti lexikon szerkesztettem, az is egy nagyon jó tanulás volt, fizetni ugyan nem sokat fizettek, de mégis. Voltam a műcsarnokban, mondhatnám, hogy kibírtam a műcsarnokot egy évig kiállítási osztályvezetőként, de hát úgy látszik az egóm ott is túlzottan erős volt, mert nem bírtam, hogy nem csinálhatom azt, amit szeretnék, és akkor utána, tehát ezután pedig a Művészettörténeti Kutatóintézetbe végül is hívott a Pataki meg a Beke. Ez az igazság. És akkor én nem tiltakoztam, hanem szívesen. Én azt mondanám, hogy még van egy ötletem így végső kérdése, de ettől független, hogyha a közönségből és szakértőnk K. Horváth Zsolt, ha esetleg valami kérdés megfogalmazódott valakinek a fejébe, vagy kíváncsi valaki valamire, akkor azt átadnám. Ezt kérem? Végső kérdés legyen inkább.
Biztos? Jó, én azt akarom megkérdezni, hogy ezekkel a tapasztalatokkal, amik vannak nektek, ezzel a nagyon turbulenssel és a sokáig egy kicsit továbbtartóval, hogyha, mert ugye ma is van Bartók, ma is van Bartók 32, a más struktúrával, fölépítéssel, meg vannak kerületi kulturális helyszínek is, hogy van-e valami tanácsotok, vagy stratégiátok, tudom, hogy undok kérdés, de vagy gondoltok-e valamit arról, hogy amit ti megértetek, vagy végigcsináltatok, annak van-e valami olyan tanulsága, ez is nagyon undok, tudom, de egyszerűen van-e valami ötlet azzal kapcsolatban, hogy jelenleg hova lehet ezt kapcsolni? Én inkább úgy fogalmazom. Igen, de a helyi, igen, helyi. Én úgy fogalmaznám meg a dolgot, hogy én személy szerint mit tanultam ebből a helyi. Tehát ugye iszonyú nagy mellénnyel jöttem ide. Ez, hogy kerület, szóval ez egy olyan tehertételként éltem meg, hogy 11. kerületi művészet, micsoda baromság ez meg. Sokkal-sokkal később, évtizedekkel később egy vidéki városban lettem a Városi Múzeum vezetője, és mindazt, ami nem tudtam megvalósítani a Bartók Béla úton, hanem eszembe se jutott, hogy lehet behozni a közönséget, hogy lehet megszólítani a diákokat, hogy lehet összekapcsolni a helytörténetet és a kortárs művészetet, hogy lehet a helyi művészetet úgy bemutatni, hogy az ne ciki legyen, hanem egy esemény. Hogy lehet a helyi művészek és a vendégül jövő pesti vagy külföldi művészek között olyan párbeszédeket kezdeményezni, ami mind a két félnek jó. Szóval ezt sikerült végigcsinálni elég sok éven keresztül, hát aztán ott is jött a helyi politika, amelyik elkezdte húzni az orrát, és ez gyorsütemű állásvesztéshez vezetett, de hát ahhoz meg már az ember hozzászokott. Hát természetesen én nem tudok, meg nem akarok én se tanácsot megfogalmazni, bár lehet, hogy mégis azt. Szóval én azt gondolom, hogy annak örülök, hogy úgy tudtam csinálni a Bartók Galéria programját, hogy nem avantgárd értelemben, csak hogy az valamiféle következetességet felmutatva, hogy az menjen valahonnan valahová, persze nem úgy, hogy lineárisan, hanem hogy nem ilyen kívánságműsor, szóval nem esztrádzenekarként gondoltam rá, hanem arra, hogy az a programban van valami egységes következetesség. Tehát és akkor most jó, konkrétan a 90-es évekre, igen, hogy ez az agyas kiállítások legyenek, hogy mondjuk. És hát, de akkor mégiscsak, szóval azt gondolom, hogy a bármilyen is, hogy én szerintem azért, hogy mondjam, nem kevés galéria érdekes itt Budapesten, legyenek azok kereskedelmi galériák, vagy nem, mert kevés galérián látom azt, hogy valamit konzekvensen képviselnének. Bocsánat, pont. Ez jó végszónak, nem? De akkor én megköszönöm a résztvevőknek, kitartó hallgatóságnak, hogy itt ültek, és akkor remélem majd a következő alkalomra még jobbak leszünk. Ja, és a Zsóka kéri a katalógusait vissza. Igen, nem tudom, hogy kérdés lesz, inkább egy hozzászólás, még nem tudom, mi lesz belőle, nincs műfaja. De egyrészt nagyon köszönöm a beszélgetést, mert nagyon érdekes volt, és mind a hármótokat még órákig elhallgattam volna komolyan. De közben az jutott eszembe, hogyha még itt a Dani beszélt egy picit az elején a kutatásról magáról, hogy tulajdonképpen mi lenne ennek a kutatásnak a célja. És
És ezt valahogy úgy lehetne összefoglalni, hogy tulajdonképpen itt az egyes helyekhez kapcsolódó kutatás kapcsán azért minket azt hiszem, hogy az is érdekel, vagy lehet ez a metakérdés az egészben, hogy tulajdonképpen a kultúra helye az a rendszerváltás előtti években, tehát ez a mondjuk így a 70-es évek közepétől mondjuk a 2000-es évekig, vagy nagyjából 2000 a határ, hogy van-e túl azon, hogy oké, más ideológiai zászlók lengtek 89 előtt és után, de hogy valójában a kultúrának a helye az, hogy például egy ilyen önkormányzati vagy tanácsi per önkormányzati kiállítóhely esetében valójában nagyon másképp működik, amikor már nem tanácsnak, hanem önkormányzatnak hívják, és hogy van-e például abban szerepe, hogy milyen színű ez az önkormányzat 90 után, és hát őszintén szóval is ez tulajdonképpen nem túl vidám következtetés, amit levon az ember, tehát hogy a nagy októberi szocialista forradalmat meg kellett ünnepelni, ugye a millencentenáriumot is meg kellett ünnepelni, tehát hogy tulajdonképpen hogy próbálok szalonképesen fogalmazni, és egy olyan szót, hogy ugyanaz a hülyeség tud felbuzogni tulajdonképpen a politikusok szájából, ugyanazt a hihetetlenül konzervatív, a politikát kiszolgáló képet szeretnék viszont látni ezekben a galériákban, és valójában az a fajta autonómia, ami a kultúra működtetéséhez, tehát ami egyébként a Szentjóbi Tamásnak hogy is mondjam, nem is pályázati szöveg volt, hanem mint egy hitvallás tulajdonképpen, amiben azt az abszolút autonómiát, hogy nulla beleszólása van a politikának abba, hogy mi történik a kulturális intézményekben, amit én maximálisan tudok támogatni egyébként, de hogy ebben olyan nagyon nagy változás sajnos nem nagyon látok. És tudnám folytatni a sort, tehát hogy most a saját tanítványaimon keresztül látom azt, hogy a különböző színű önkormányzatokban miért nincs kerületi művész a kiállító térben. Tehát ugyanezeket a kérdéseket, tényleg, mint hogyha tanítanák ezt valahol, hogy ugyanezeket a hülyeségeket kell folyamatosan feltenni, és ez egész egyszerűen megrendít tulajdonképpen az, hogy nem lehet megmozdítani ezt a struktúrát, mert ugyanezek a kérdések és ugyanezek a elképesztő bornírt kérések merülnek fel akkor, amikor általában is kultúráról beszélünk, vagy szűkítve képzőművészetről. Most ez nem kérdés lett, hanem hozzászólás. Jó, egy kicsi, azért van, valószínűleg azért van különbség. Tehát ahogy engem nem rúgtak ki, az Andrást az azonnal. Tehát, hogy hát igen, de azért az igen, hosszú folyamat volt. Másrészt pedig hogy sikerült egyetlen egy ilyen kiállítást csinálnom, tehát hogy mindent úgy tűnik, hogy elég ügyesen hárítottam, mert nagyon sokat bombáztak, tehát ötleteikkel. Tehát voltak ötleteik, amiket én tulajdonképpen mind hárítottam, kivéve a millencentenáriumot, amivel szintén nem voltak elégedettek. Tehát, hogy ott mozog a Lakner Antalnak a Rákosi, a Kádár, meg a Letakart címere, attól azért nem voltak olyan nagyon boldogok. És akkor még, csak azért, mert tehát a Laci kérdezte, hogy volt-e hullámzás. És azt kell mondjam, hogy igazából, és ugye azt válaszoltam, hogy nem volt, de azért volt egy kis gyenge, hogy úgy mondjam, mert évekig a Kulturális Bizottság elnök egy SZDSZ-es ember volt, a Cunyi László, közben már meghalt, aki amikor ő egy idő után, tehát ő sem bírta ezt de egy idő után rájött, hogy ebben van valami szabadság. És akkor ő attól kezdve, hogy mondjam, támogatott. És akkor ez nekem szerencsém volt, de hát hiába volt ő a Kulturális Bizottság vezetője, végeredményben nem sokat tudott segíteni. Én ezt nagyon másképp látom. Nem az akkori fejemmel, tehát nem a 77-es fejemmel, hanem a jóval későbbivel. Tehát ahogy az ember megtanul egy alázatot, mert hogy a saját szakmáját nagyon szereti, de a világ nem csak a saját szakmájából áll, megtanulja azt, hogy többé-kevésbé a politikus is valamennyire az emberiséghez tartozik, bizonyos megszorításokkal. A gazdasági ember is tulajdonképpen tekinthető
és hogyha ez a közvetítés működik, tehát nekem abban a bizonyos vidéki múzeumban a sok év alatt egyetlen egyszer mondták meg, hogy milyen kiállítást csináljak, és az egyetlen egy alkalom is egy nemzetbiztonsági ok volt, hogy azt a kiállítást meg kellett csinálni. Egy nógrádi, hogy hívják ezt a nemzetbiztonsági jó embert? Nógrádi György, az ő felesége egy festő, és azt ki kellett állítanom. Nagyon kellemes ember, mármint a feleség, és nagyon kellemes festő is, tehát nem volt kínos a dolog, de mondom, a sok év alatt egyetlen egyszer hivatott valaki. Beszélgettünk, meggyőztem, ők meggyőztek, egyeztettünk. Tehát én azt gondolom, hogy amit a Zsóka mond, amivel teljesen egyetértek, hogy ha az embernek nincs egy eltökélt vonal, amin menni akar, anélkül nem működik. De hát ehhez hozzá kell az évek során gyűjteni egy jó adag alázatot is. Nagyon dupla felekű, amit. Tehát úgy csináltam, mintha nem kérdeznél, de közben baromira kérdeztél. Igen, mondhatjuk így is. Hát ugye egyrészt szerintem ezzel a 77-es sztorival az Andris bizonyos fokig rossz időben volt, rossz helyen is. Tehát, hogy ott azért nagyon-nagyon sok dolog metszette egymást, hogy sikerült azt a baromi gyors kirúgást összehozni. Tehát, hogy tényleg a Karta 70, tehát Karta 77-től kezdve ott minden a háttérben volt ezzel a sztorival. Tehát az egy véletlen vagy nem véletlen, de sikerült egy olyan fedést létrehoznod, amiben igen. Mert egyébként azt gondolom, hogy a 80-as évek első felétől kezdve pedig ez egyáltalán nem biztos, hogy hát most megint szalonképesen kéne fogalmazni, nem tudom, hogy van-e kedve hozzá. A lényeg az, hogy szerintem a Kádár korszakban már úgy lazulnak föl a 80-as évek első felén, épp a gazdasági problémák, meg a mindenféle egyebek miatt a kultúrához is való viszony, meg a kultúrának a kontrollálása is, meg hogy azt hogy lehet kézbe tartani, hogy nagyon-nagyon sok mindent meg lehet csinálni már, csak emberek kellenek hozzá, és ez mindig embereken múlik. Tehát ha van egy ember, vagy egy csoport, akik bevállalnak valamit, akkor időről időre lehet helyeket és teremteni, és dolgokat csinálni. És ez szerintem működik is. Itt megint az a nagy kérdés, hogy a 80-as évek meddig tart. A 90-es évek a rendszerváltás intézményi és strukturális szempontból időnként bazikemény, tehát egyszerűen új dolgokat kell megtanulni, másképp működnek a dolgok. De egyébként meg egy olyan, hogy is mondjam, senki földje a kapitalista meg a szocialista ügyek mögött, tehát mondjuk egy ilyen posztszocialista és prekapitalista viszonylatban, hogy baromi sok olyan dolgot meg lehet csinálni néhány év alatt, amit soha többet semmikor nem lehet megcsinálni. Tehát például az, hogy a Szent Jobbi föl tudja öltöztetni a szabadság, és vagy szobrot, és vagy felszab, állítom, hogy fél évek, vagy egy évvel később már tuti nem. Az, hogy meg lehet csinálni a Szigetet, az is egy adott korszak. Az, hogy a Kovács Gerzson Péter a Múszínházban olyan kísérleti, kísérleti körülmények között is működő, a hibát, a rossz előadásokat is beépítő műsorpolitikát tud csinálni az arra hajlandó emberekkel együtt, az is néhány évig tart. Tehát a 90-es éveknek most nem is az eufóriáról beszélek, hanem mondjuk még az ilyen különböző pénzekkel megtámogatható kísérleti, művészeti közegeinek, formáinak egy ideig még van egy túlélése. És szerintem a 90-es években tart, és 98 az egy baromi radikális váltás ebbe, és sajnos itt nem lehet egyszerűen eltekinteni arról, hogy ott akkor van egy párt, aki egyszerre megnyeri az önkormányzat és a parlamenti választásokat, és ezért iszonyú karakteres és erős változások történnek az élet legkülönböző fajta területén, intézményi és strukturális változások, és lehet, hogy még utána is egy picit tovább tud futni a kultúra.
finanszírozás, vagy a kultúrás való viszony, de olyan fura, vegyes, nagyon sokszor a színfalak mögötti alkuk megint előjönnek, és olyan átláthatatlan viszonylatok alakulnak ki a pénzek elosztásánál is nagyon sokszor, ami szerintem elég radikálisan beletolja ezt az időszakot abba, amiben mi most vagyunk, még a váltások ellenére is. Ez most egy ilyen érzés, és arra is gondolom, hogyha majd most ezzel fogunk foglalkozni, ugye, a többi intézménnyel kapcsolatban is, meg a finanszírozási ügyeket is végigveszünk, akkor azért lehet, hogy rálátásunk lesz nagyobb szeleteire ezeknek a történésekre. Egyetértek. Nagyjából én is egyetértek veled ebben, Laci, csak visszamenve ennek a történetnek a 77-es pillanatához, azt ne felejtsd el, vagy ne felejtsük el, hogy itt nem csak a politikáról, hanem a művészeti oldalról is szó van. Tehát 77-ben konfrontálódni akartunk. 77-ben ütközni akartunk. 82-től kezdve nem. Tehát 82-től kezdve azért is tudott jobban belesimulni a széteső kádárkorba a képzőművészet, mert nem volt meg ez a konfrontatív szándék. 77-ben Beke Laci volt a hangadó, 82-ben Hegyi Lóri. Ennek a két embernek az attitűd különbsége valahogy megjeleníti azt a nagyon más hozzá. Igen, akartunk 77-be ütközni, sikerült. Szerintem azért ez bonyébb kérdés, mint hogy Beke egyénisége, vagy Hegyi Lóránt egy egyénisége, szóval, hogy... Ja, jó, én most nem mennék bele a bonyiba. Itt majd a Zsoltot is azért berángatnám, ha még van türelmetek erre. Én egy picit előrébb látom tehát én a 70-es évek közepén látom ezt a durva váltást. Nekem úgy tűnik, hogy a 70-es évek második felében lehet, hogy van, akinben megvan az, amit te mondasz. Ez oké, de viszont azt is lehet látni, hogy azért is gondolom, hogy talán az már nem annyira underground, hanem szubkultúra, hogy a 70-es évek második felében pedig már vannak egyszerűen olyanok, akik azt mondják, hogy minket ez nem érdekel, hanem csináljuk. Tehát a saját kis köreinken belül, de csináljuk. Mondjuk a Vajda Lajos stúdiósok. Tehát, hogy mondjam, hogy nem fogunk megfelelni ezeknek a dolgoknak, hanem a saját köreinkben, művelődési házakban, peremkerületeken, peremvidékeken ezt csináljuk, és szerintem ettől van az akkori performance művészet, meg kísérleti színház, meg film, meg zene, meg egy csomó mindennek a felfutása, és emiatt van az, hogy a 80-as évek elejére már egy olyan underground vagy szubkulturális kultúra kínálat van, amit például a Lágymányosi Közösségi Ház, meg mások úgy tudnak becsatornázni, hogy ez benne van a kínálatban. És az, hogy mondjam, az egy, nem azt mondom, hogy fősodor, de egy ilyen tök erős trend, ami egyre inkább erős lesz. Ez más o menos, sajnos mondjam.